Szevasztok, srácok! Ez már a 9. stream mióta megjelent a Tears of the Kingdom. Folytatjuk a Zeldás kalandokat még mindig töretlenül, mármint a lelkesedésem még mindig töretlen. Igen, láttam, hogy azt mondta itt nektek a streamem, hogy lovat lehet szerezni, de most Zeldázunk, nem Diablózunk. Úgyhogy ki is kapcsoltam. A legutóbbi streamben 3 shrine-t néztünk át, és pont egy shrine-nal végeztünk, úgyhogy azért állunk itt, és hát azért szeretek konzolon játszani, mert itt az van, hogy benyom a konzolt, belépek a játékba, és onnan folytatom, ahonnan abba hagytam. Ez egy nagyon-nagyon csodás érzés egyébként. Szóval shrine-okat fedeztünk fel, végre sikerült kitisztítanunk azt a bizonyos falut, aminek Lurelin Village a neve. Elsőre meglett abban a streamben, de amúgy a harmadik try volt. Nehéz volt, de sikerült, úgyhogy annak nagyon örülök. A mai terv az annyi, hogy nyomjuk tovább a felfedezést, shrine tisztogatást, és hogyha már mindent látni fogok a térképen, minden rész felfedi magát itt a térképen, legalábbis a föld felszínén, akkor utána már mehetnek a nagy küldetések. Én Twitch amatőr vagyok, ez mit jelent? Mármint hogy mit jelent? Hogy mit jelent az, hogy 250 trófea? Amiért a füles meg lehet nyerni? Felkiált el trófea ékezetek nélkül, és akkor ott látod, hogy az úgy pontosan micsoda. Na. Szóval megyünk a következő shrine-ra, ami, ha minden igaz, pirossal van megjelölve. HDR monitorom van-e? Hát szerintem HDR a monitorom, de 100 000 forintos monitornál nem lehet túl sokat elvárni így. Mint HDR tudás. Úgyhogy van, de... Hát az elenyésző, ugye? Meg nincs, és nem is tudom benyomni, mert az sokkal nagyobb sávszélességet igényelne, mint amennyi így keresztül tudna menni a capture cardomon. Ahhoz már egy jobb capture card kéne. Nagyon szürke a kép, valamit állítsál. Vagy kapcsolt ki a Windowsba. Azt ugye vágod, hogy ez switchen megy, és switchen ezek az alapbeállítások. Hát itt most süt a nap nagyon, azért ilyen. Tehát hogy ez ilyen, most nagyon süt a nap. Azért ilyen fényes minden. Simán lehet most már, hogy amúgy én a tornyot jelöltem be. A piros pin a tornyom van. Salaka. Salambakka. Fél a fáktól? Igen, nagyon, nagyon rémisztők azok a fák ott. Amúgy tényleg, ez gyanús nekem. Ez sima vagy az OLED-es? Ez a sima. De mondom, ez azért tűnik most neked ilyen rossznak, vagy tűnhet rossznak, mert Diablo iszonyatosan sötét volt, ez pedig most iszonyatosan világos, de amúgy nem ilyen alapból. Salambakka! Na nehogy elővegyek valami durva fegyvert, a szemét. Gyere! Gyere, ha mersz! Már is nem vagy olyan kemény, igaz? Na. Nem látom, hogy ez most olyan hatékony lenne, úgyhogy megnézzük, mi van, hogyha villámot küldünk neki.
Morcos, morcos. Jó. És valószínűleg a villám miatt fájni fog. Jó, akkor bizony előveszem az íjamat. Előveszem az íjamat, méghozzá ezt. És applikálunk rá egy... Ennyiért is. Van robbanósunk? Nem ezt akartam rárakni. Nem tudom, mit rakattam rá. Na hát ez... Electric Lizalfos Horn. Na, amúgy azt pont nem akartuk. Aha, van egy bombánk. Azt hiszem, nyertünk! Hát oké, tehát hogy ez fáj neki, de hogy a kardom tűze miért nem fájt neki? Gyere! Kettő darab nyilván van amúgy. Na. Stardy Tick-Stick. Salakala? Végre eltűnt az ijesztő dolog, azt mondja. Őt Hestunak hívják, és meglepődött, hogy látjuk. Muzsikus, tehát ő egy muzsikus, a korok erdő muzsikusa. Innen észak-keletre. Sasalakala. Eltűntek a korok magvai. Na, hogyha lenne neki egy korok szígye, akkor tudna énekelni és táncolni, hogy használja az erejét, hogy segítsen nekünk. Na hát ugye nekünk olyanunk van? Nekünk olyan van, tehát akkor ő ebben tud nekünk segíteni. Szóval ő az, aki kitágítaná az inventorimat, ezt mondtam. Jó. Az a helyzet, hogy van 33, így van. Van, bizony. Adok neked. Adok nekem, csináld a nagyobbra. Melyik stash-emet szeretném nagyobbra? Weapon, bow vagy shield stash? Na, ez egy nagyon jó hír, srácok. Hát ezt nem gondoltam volna, hogy ma fogunk találkozni olyannal, aki elhasználja a korok szígyeinket. Bővítésre még hozzá. Tessék. Hát ez rohadt jó. Ebből nem lehetne valami 3 perces vagy 4 perces klippet megnézni? Azt mondta, csak hozzak még, és nekem nagyon jó lesz, mert a többit is kitágítja. Azt mondja, hogy most elmegy keletre. Mármint, hogy azon gondolkodik. Kiszagolta, hogy még van nálam korok a magv. Ja, még mehet. Most már kettő kell neki.
Bővítsed! Ez nagyon jó volt. Még. Dan-na-na-na-na! Konkrétan ez copyrightos. Meghallja Dana, perelni fog. Na! Jó. Jó. Tehát ő most elment egyébként keletre, és akkor keleten tudjuk tovább bővítgetni. De menő. Tehát kétszer tudtunk bővíteni, most már nincs itt. Oké. Hát ez mennyire király volt. Ez nekem nagyon tetszett, srácok. Nagyon örülök neki, hogy tudtam bővíteni. Ugye, számomra ez új információ volt, szóval ha ilyet lehet csinálni a Breath of the Wild-ba is, és ott is valami hasonló arcon, aki így bővíti az inventorimat, akkor simán lehet... Én nem találkoztam velem. Mondjuk már most szerintem többet játszottam ezzel a gémmel, mint a Breath of the Wild-dal. YouTube-on van egy órás verzió ennek a kis táncnak? Ó, köszi. Azt akkor meg kell majd néznem. Mindjárt kiderül amúgy, hogy pont így kell oda jutni ahhoz a toronyhoz. Csak mert ott a semmi közepén van és amúgy azt meg kéne mászni. Yeah. Lindor. Valami Lindor volt. Köszi, köszi. Kész. Megoldottuk, srácok. Megoldottuk itt a problémát. Már megy is. Most akkor lesz egy kis letöltés, meg feltöltés. De amúgy azt hiszem először feltöltés, aztán letöltés. Megnézzük. Jönnek a csápok, lefognak, és most beledugták a tabletbe. Aha, tehát akkor először letöltés. Ott is van. Elég nagy ez a régió, aztán. Tehát innen most a következő shrine-ra fogunk menni. Oda király lenne eljutni, de szerintem nem fog menni. Vagy szerintetek menni fog? Szerintem ahhoz kevés a staminám. Ott egy csillagkapu. És sikerült.
A Taurira szeretnénk menni. Hetes égzer kódolva. A kurázsi szigent. Ezzel lehet esni. Jaffa Kree Jaffa. Micsoda növesztő ereje volt. Amennyit néztem ezt a játékot, úgy bizonyosodok meg róla, hogy én teljesen elvesznék benne. Ez pont az a játék, amiben el kell veszni, Semenz. Jó, itt lehet venni cuccost, mocost. 10 per 10 volt a csobbanása, köszi. Hoppá, ott azt hiszem felgyújtottunk valamit. High heat detected. Szia, nem én voltam. Ja. Jó. Tehát már régen látogatták meg ezt a helyet. Az a helyzet, hogy a dive ceremonin én már átmentem. Ja, hát most ő pont arról mesél, hogy át kell menni egy gyűrűnkön, de az már megvolt, ugye? Special outfitet kapnak azok, akiknek sikerül. És egy zonai charge-ba kerül, persze. Persze. Tessék. Hát nem azon az egy zonai charge-on múlik a dolog. 35 szek alatt kell lenyomni. Ez a challenge nekem brutál mód tetszik, srácok. Jó, hát itt 2 másodpercet elrontottunk. Igen, ezt kerestem. Három másodperc. Elsőre? Huszonhárom, 01. Glide shirt, skydive mobility app. Mehet. Hát, 20 vagy annál rövidebb idő alatt kell lenyomni, 20 másodpercnél. Hát, ha én megyek oda, az gyorsan.
Hát ez nem sokkal egy gyorsabb. Újra. Újra. Jó, jó. Jó, jó. Jó, jó. Jó. Mehet, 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 let's go. Ezt meg kell csináljuk, srácok. De legalább most előről kezdődik, ha jól értettem. Nem. Diszkvalifikálva lettünk. Nem, nem, ez még jobban kell pozícionálni. Húsz, de nem eléggé húsz. Persze, persze, persze. Éppen hogy, nem szabad annyit glide-olni, többet kell, szóval a glidert kevesebbet kell használni. Large Zonai Charge-ot adott nekünk. Mondjam el a nevem, és akkor felír, mint az újabb rekordtartó. Jaj, nem. Köszönöm szépen, ennyi elég volt. Ha fölvenném az új felsőt, akkor úgy még jobban mennem. Megnézzük amúgy, hogy milyen. Hoppá! Adjunk neki így is egy esélyt? Megnézhetjük amúgy. Prü-prü. Jaj. Ja, látom már Minjavit! Láttam már Minjavit, tehát ez konkrétan olyan Batman ruha volt, amivel sokkal jobban lehet pozícionálni, hogyha nyitva van a keze. Tök jó. Tessék, még egy large, zonai charge. Amúgy megcsinálunk még egyet, mert most már látom, hogy hogy lehet kihasználni. És akkor eskü ez lesz az utolsó. Ez lesz az utolsó.
Hát itt egy kicsit elnéztem, úgyhogy ez lehetett volna még jobb is. Na, 18 másodperc. Oké. Okay. 18 új rekord, elképesztő. Na, prü-prü. Prü-prü. Megnézzük a fákat. Tök menő. Tök menő, hogy lett egy új rucink. Azt a helyet majd át kell nézzük. Townhi Shrine. Ez lesz a 24. Ez lesz a 24. shrine-unk. Ha jól számolok. Olyan furcsa, hogy új gír már rajtam. Combat Training Archery. Tetszik a fegyverem. Tehát csak ijászkodással lehet őt megsebezni, elpusztítani. Köszi szépen. Aha. Mhm. Szóval, hogy ott lehet meglőni egyébként. Tü-tü-rü, tü-tü-rü. Ja, és ki tudnám venni a fegyvert a kezében. Hát azt biztos, hogy eltaláljuk. Vége, srácok, megcsináltuk. Hát egy zonait a szordunk, van ott egy torcs, amit kidobunk. És akkor... hozni akarok még egy olyan szordot. Ez király volt. Ezeket itt elgoblinkodjuk, hiszen nagy szükség van a
az Aero-ra, és nekünk meg most kevés van. Azt nézem, hogy van-e itt valahol titkos lót, de lehet, hogy egyébként a lót itt az ebben a ládában van. Strong konstrukciós bow. Uh-huh. Azt a freniket azt kidobjuk. Ez egy gyors shrine volt így. Elkezdett villogni a kontrollem, ilyet még nem is láttam. Most legalább le tudom majd tesztelni, hogy milyen, hogyha lemerül a kontroller a Switchnél. A kurázsi szigetek shrine-ja kipucolva. Hatjuk. Én oda átugrok. Hatjuk. Ja, hát ott fönt lehetne még valami egyébként, simán. Ott a torony, ahonnan jöttünk. Honnan jöttünk. Azt kell megnézni, hogy alattunk mi van. Ah, hát ott egy shrine rögtön. Mi a fene? Értem. Oké. Hát valahogy ott lehet a shine, szóval ugrunk egyet. Erős a trigger, de ellenállsz már, mint a Zeldának? Nem szabad. Fogadd be. Vegyél egy switchet és egy Zeldát szemez. Na majd, ha legközelebb jössz Talira, akkor majd megnyomkodhatod aztán a switchet is. Nézem, hogy közben itt hol lehet másik aha. Oké.
Runakit Shrine. A 25. Build to carry. Meg azt meg sem néztem, hogy az előző shrine-ból kiszedtük, amit akartunk. Ott van mellette a kis eláda, úgyhogy igen. Hát itt balra van a vége. Ott van a bónusz láda. Ott. Ja, hogy amúgy vettél volna az eldet? No, csak szemelszet, nem is mondtam. Titóba tartod a dolgokat. Egy-két hónap és lesz új kocsi. Az igen! Porsche vagy Ferrari? Ja, Lambo? Uh-huh. Ja, hogy Porsche és Ferrari, meg Lambo. Aha. Jó, hát így értem, hogy miért nem switch lett. Jogos, áldalára az helyzet. Még ilyen terlogó is lesz rajta? Wow. Nem aprózod el szem ez az a helyzet. Kérdezhetitek, hogy ennek mi értelme? Nyugi, én se tudom. Ja, látom már, hogy mi a baj. Miért ragasztom össze? Hát mert nem figyeltem, hogy mit kéne amúgy csinálni. És azt hittem, hogy ezt csak így ráteszem, azt boldogság, meg happy, meg ilyenek. Nem figyeltem, hogy mi a feladat. Na. Igazából jó ez így. Csak hadd csúszson át. Meglepő volt neked, hogy aki amennyire drága? Hát én nem vágom ezeket az helyzet. Hatjuk. Szerintem meg tudjuk csinálni anélkül, hogy bármit is ide raknék. Mit mondtok? Így ide jövünk, elfordulunk, és akkor ennyi.
A konstrukciós bó, már megint. Na. A probléma itt az, ha látom, látom. És akkor ez így egybe van. Wow. Hát ez nagyszerű. Jó. Ez nagyon egyszerű lesz, hogyha meg tudjuk oldani, persze. Ez nagyon egyszerű. Ja? Hát igen. Eszembe jutott valami, hogy valójában én ezt úgy szeretném megoldani, ahogy ahogy nem mindenki oldaná meg. Aha, ezen nem lehet felmászni. Hát ezen biztos nevetni fogtok. Fú! Jó. Fú, de fura az irányítás. Hát akkor a fenef se fog így ezzel szórakozni. Végigépítjük rendesen. Mármint, hogy nem úgy rendesen, ahogy mindenki csinálná. Hanem fölmegyünk oda. Jó, hát igazából nekem ez is megfelel. Azt úgy oda pattintjuk. Mindaddig, ameddig fel tudunk menni, addig jó. Jó. Most ez ugye nem komoly. Na! Gyere! Gyere, labda! Most átmegyünk szépen. Ketten. De nyilván amúgy gondoltak erre a készítők, csak hát nyilván azért rakosgatnák oda azt a sok elemet, hogy majd akkor biztos építesz valamit, amivel el tudod vinni ezt a golyót. Nos hát, no. Biztos van másik megoldás. Biztos van másik megoldás is. Hehehehe.
keres már csak az. Minden ládát kinyitottunk. Ja, még hidat is építettünk volna, jogos. Na erre most kíváncsi leszek. Ugye a bónuszládát kinyitottuk, de ugye itt a végén nem volt semmi, akkor gondolom a bónuszláda volt az egyetlen láda. Ott van, oké. Okay. Akkor megvan. Jó. Én elmegyek most a piros felem. Itt volt egy paripa. Elgondolkodtató. Szevasz, Lord Félin. Hát azt nem gondoltam, hogy itt majd alul valaki mászkálni fog. Wow! És itt van mellette egy kincs. De jó! Elhasználta az összes Blightbloom szlídjét. Ne haragudj, nem tudok segíteni. Persze, persze, hogy kapsz. Tényleg, Lord Feri, te elővetted azóta ezt a gémet, amióta a Diablo 4 megjelent? Azt mondja, hogy olyan sötét van, hogy ne pazaroljak Blightbloom Seedet pont úgy, ahogy ő tettem. Ja, hát professzorok azok, akik kilövik nyíllal, nekem most az most, abból most kevés van, úgyhogy... Tartozik, jön nekünk egyen. Szóval, hogy... Hát erre nem gondoltam. Jaj. Pillanat, srácok, csak beakadtam itt a kábelbe. Mi a fene? Mi a fene? Tehát azt mondta, hogy I have your life, akkor félreértettem, hogy mit mondott. Na gyere. Eightfold Blade. Ha a konzolra játszod a Diablo-t, akkor van playtime. Sneak strike-okat lehet vele nyomni. Zöld rúpia, mighty banános. És amúgy merre? Ja, srácokat pont itt van mellettünk. Be lehet ezt egyáltalán fejezni végtelen a content benne, és ennyi idő a világon nincs, hogy ezt végig tudjam játszani szerintem. Hát kell egyfajta hozzáállás egyébként, ahogy végig akarod játszani, mert... Nem az kell. Mert hát nyilván el lehet vele veszni. A Diablo 3-ban látszódott, így van, de a 4-ben nem látszódik, csak hogyha a konzolon nyomod. De ott is csak azért, mert ugye a PS jelzi, hogy mennyi időt töltöttél el egy játékkal.
Szóval vannak, akik végigjátszották egy-két hét alatt a játékot. Nyilván ők egyrészt több órát raktak bele egyszerre, mint amennyit én. És céltudatosabbak voltak, mint én. Ja, hát nekem is van céltudatosság, érted most az, hogy felfedezni egy csomó mindent, de hát ez ugye végtelen idő. Ugye ez megtisztít minket a korrupciótól, aha, és akkor oda lenne jó elmenni. Hát most már, hogyha lent vagyunk, most már csak el kéne oda menni, nem? Jó fele, nézek, aha, jó fele nézünk. Azt hitted mi? Ó, itt gonosz ellenségek vannak. Szerintem nem tudunk itt fölmenni így. Úgyhogy megmásszuk. Hát ez kár. Vajon így menni fog? Jó, és akkor most már megy. Aha, és akkor ez a teteje. És amit én kinéztem, az, ha minden igaz, az irány. Nem. Az. Kicsit balrább. Jó, hát kilőjük. Vajon itt mi van? Aha.
Tunic of Time. Wow. A legenda szerint ez a páncél, ez a felszerelés egy olyan hőshöz tartozott, aki az időn keresztül utazott. Wow. Amiért a wow, az azért, mert ilyen. Jó, hol a következő? Basszus, hogy is kell? Hát most itt nyomkodom össze-vissza a gombokat. Jó. Akkor ott van még egy. Jézusom, oda elmenni. Jesus. Jó, hát oda majd el kell menjünk. Látunk innen valamit? Ja, onnan jöttünk, oké. Okay. Izosza, nem látod, hogy hogy lehet ezeket megnézni? Na hát Xboxon én se vágom. Itt nagyon villog előttem valami. Á, már értem, hogy miért villogott előttem valami. Kérdés. Poá. Gyűlik a poá. Ja, hát nem sok mindent lehet látni, igen. Wow! Hát ez... mekkora szerencse már. Sétálgatunk, és hopp, egy fa, ami így megvilágítja a területet. Ó, köszi szépen az infót, Ed Amandán. Hát amúgy ez is egy cél, hogy itt alul is mindent felfedezzünk. Két Mr. Chess Pipa? Na, gratula. Tudnak ilyen csontváze paripák. Nagyon durva ez a föld alatti rész. Nem tudom, hogy ők mennyire barátságosak.
Ezek szerint őket is ugyanúgy meg lehetne ülni. Wow, na menj már! Wow. És akkor hát így nyilván át tudunk menni a azokon a területeken is, amik fájnának, gondolom én. Ja. Túl meredek neki. Négy nap és két órát játszottál? Uh-huh. Én amúgy srácok oda úgy elmenni. Tudom, ez most nagy... nagy falat. Van már D4 armory, ott ha megtalálod magad, akkor kírja a playtime-ot is. Igen? Ó, köszi. Oké. Okay. Megbássza. D4 armory ponttá, jó? Aha. Köszi, köszi. Hát nem ezt a gombot kerestem. Mennyire vagyunk messze? Hát amúgy rohadt messze vagyunk. Rakkán rossz gomb. Szevasz, Bitumen. Srácok, nem jót raktunk.
Mekkora ez a brutál nagy itt lent. No, elírtál valamit, bitumen, vagy mi történt? Link küldés, nem az erősség? Ja, linket szeretnél küldeni? Jaj, ezek meg mindig jönnek? No. Mindjárt adok engedélyt, és akkor tudsz linkelni, hogyha szeretnél. Nem tudom, hogy hova tűnt a paripa. Jó, ott van, oké. Okay. Egybe támogatlak is, pénteken érkezett hozzám ez a kis drága. Na, azt mondja, hogy hol az egerentyű? Itt van. Na, most már nyugodtan, most már belinkeleted, de azt hiszem most már megvan a link. Köszi szépen amúgy a 100-as cheered bitumen. De aranyos, lett egy kis tacsid? Tök szuper. Tök szuper. Milyen idős. Lehet még feljebb menni? Ne csúszunk itt. 8-7-es. Hát lesz vele teendő, az biztos. Az biztos. Nem hagy majd unatkozni. Ó. Ó. És van egy lyuk. Ez egy horror játék. Na még ennek. Nem voltatok felkészülve itt az ijesztelgetésre, mi? És ha? Hát.
Itt van valami torony. Oké. Ja. Ó, bakker. Na hát, bitumen. Az biztos, hogy... Az biztos, hogy le fog majd foglalni a kis tacsi. Az biztos. Én nagyon, nagyon szeretem. De nekem most az egyik legkedvencebb elfoglaltságom, hogyha megyünk le vidékre, az az, hogy úgy-úgy sétáltatok. Baromira élvezem. Látjátok, átjöttünk a Zeldába, a Diablóból, és poékat gyűjtögetünk. Oké, ez is biztonságosnak tűnik. Az ott nem tudom mi lehet, de nagyon kíváncsi vagyok. Ó, és basszus, nagyon sötét van. Gyanús, gyanús az a hely. Jézusom, hát még a fele távot se tettük meg. Igen, ez a föld alatti világ éles, nagyon, nagyon kemény. Nem lesz itt semmilyen gond. Semmilyen gond nem lesz. Mi baj lehet? Hála, van egy kart. Na jó, azért eldobjuk oda. Kiklippelted, ahogy megijedtem? A lüktető lila holyagok mindig jót jelentenek, így van. Tehát az utazókardja, shiny utazókard. Nagyon sejtelmes lett a muzsika. Kukucs? Kukucs? Aha, oké. Oké. Hát akkor... sziasztok! Félúton, az helyzet, félúton a cél felé nem megyünk fel. Aha, de hogy ide lehetne följönni. Oké. Jó.
Tehát, hogy menet közben fel lehet jönni, hogyha valaki akar. Most már ezt is tudjuk. Nem tudom, hogy oda fel tudunk-e. Hát mindegy akkor. Szerintem itt nem fogunk tudni tovább menni, mert ott egy fal van. Hát itt az utazásnak annyi. Így van. Akkor menjünk fel, lehet, hogy akkor így fel kéne mennünk viszont. Aha. Jó, és ott? Ja, hát ez így ófos. Ez így ófos, srácok. És akkor ugye onnan jöttünk, ott vannak ilyen lila cuccok. Ott egy kard. Ja, hát akkor felmegyünk. Ez egy ilyen saroknak tűnik. Hát valaki harcol. És akkor elvileg itt van mellettünk Shine. Csak másik irányba. Bokoséd. Benny, konkrétan. Köszi, hogy... Tehát megköszönte, hogy segítettünk és adott lootot. Geoglifek rejtélyével foglalkozik. Hallott embereket, akik ezekről a geoglifekről beszéltek ezen a területen. Mármint, hogy itt van olyan. De még a nyomát se találja. Biztos, geoglif. Ha te mondod, hogy geoglif, oké. Okay. Hát a geoglifet nem is találtunk, egy ládikót, igen. Ancient Blade. Azért nem tudom, hogy megy amúgy ezzel. Ötvenhatos. Mondjuk ezt az Ancient Blade-et rárakadtuk volna a zonait a szoldra, inkább. Ne kérdezzétek, hogy miért nem azt adtam.
Wow. 54-es fegyver. Wow. Wow, hát ez nagyon zsír. Fákja lenne a föld alatt? Ha meg lehetne oldani, nyilván a világítás, csak még nem szoszoltam vele. Szóval tudjátok mi gyanús nekem? Jót. Én vagyok Legó László. Zafír volt nála. Aerokuda? Ez egy aerokuda volt. Jihanter, Streamex, Szevasz Konix, tetszik ez az átirat? Jónak tűnik? Igen, spongyabobos átirat. Amúgy rossz fele megyünk, az a Shine az ott van. Ja, hát az. Annyit tudok mondani, hogy hát az. De ott a piros, azt is meg tudjuk csinálni végül is. Ó, és ott a haver, akinek segíteni kell, mert nem tudja kitámasztani. Azt mondja, Ez nagyon profi lesz. Jó, mindegy. Ja, az úgy nem jó. Hoppá. Na, tessék. Jó, most akkor ez jó. Próbáld meg elengedni. Ugye? Hát ez nagyon durva. Úristen, megáll. Na. Jó, ilyet a pénz. Tökéletes, az enyémet neki kidobtam. 20 rúpia. És ad kaját, rizses labdák, és ezért ad nekünk bombát, nagyszerű. Szia, majd találkozunk a máshol is, így van. Na, hello! Hip.
Hüpp. Hüpp. Most nincs kedvem azokkal ott harcolni. Az ott viszont elgondolkodtató. Ajaj, az a helyzet nyarik, hogy az első benyomásod az nem sikerült a legjobbra. Egyrészt megkérdezted, hogy mivel játszok, amikor azt így írja a Twitch, másrészt nem használsz kérdőjelet, szóval nehéz nem előítéletesnek lenni. De egyébként Zeldázok a Tears of the Kingdom. Bár mondom még egyszer, ezt kírja mind a telefonon, mind a PC-n is a Twitch, sőt még a konzolokon is. Így van, még menthető, csupán egy 5-ös subgift bomba kell, és már is el is felejtem, hogy miket csináltál. Le kéne teszteni az új kardot? Ez durva. Durva, ez nagyon durva lesz. Remélem, hogy egy shrine-be le tudjuk tesztelni. Lehet, hogy az érdekelte, hogy milyen platformon egy játék. Hát az a helyzet, a Zelda csak a Switch-en megy, úgyhogy. Bár ezt sokan nem tudják egyébként, hogy milyen platformon lehet zeldázni, de amúgy igen, a Switch-en. Maku Rukis Shrine. Maku Rukis. Na, ez milyen shrine lesz szerintetek? Archery. Na hát. Ő nem zöld. Vagy a legutóbb is ez zöld volt. Jó van. Milyen bunkos botom? Ezzel szedem ki az érceket. Tehát az ellenség fejét kell tüzelni. Most az a különbség, hogy most nincs szélgép a földön, tehát föl kell menjünk az aszkendálással. Szia ellenség, hello. Kösz ellenség, kösz. Azt mondja, a játék, nagyon ügyes voltam, lehet amúgy föl se kellett volna ide jönni. Na! Mondom, mi a tax? Juhi! 1 2 és 3 és vége. Yes. Ennyi volt, srácok. Ez az időlassítás, ez csalás. Az a helyzet, a flörírás is elég nagy csalás, de az még nem sikerült kimesterelnem. Az, amikor pont időben dodzsolod az enemy támadását, és... Ja, hát ezt
Az helyzet, ki kell lootoljuk, mert amúgy itt maradt a láda. Jó, akkor adjad e helyet. Ugye befejezem a mondókámat. Szóval a flőriás is nagy csalás, hogyha időbe dodzsolod ki az ellenfelet támadását, csak én abban nem vagyok jó. Pedig amúgy nagyon adnám, és akkor ugyanúgy lelassul az idő, csak a közelharcban. Ja, a flőriás a nagy szükség le. Hát az helyzet, hogy... Majd kell keressünk ennemiket, akiken ezt tudom gyakorolni. Meg amúgy szeretek időben kitérni támadások elől, vagy időben párizni. Ezeket szeretem. Na, hát akkor kövi. Kövi valami. Mi baj lehet, ha átmegyünk itt a hídon? Semmi baj nem lesz. Ez csak egy nagy híd. Csak nem szabad leesni. Srácok, lemerült a kontroller. Lesz egy millisekem, hogy ne halljak meg. Micsoda időzítés. Na, most már kiderült, hogy merül le ez a kontroller. Most már tudom. Letesztelve. Azt láttam, hogy villog, ugye? Viszont nem tudtam, hogy mi lesz. Ja, akkor igazából pont a halál pillanatában történt. Tehát, hogy igazából már a halál animáció elkezdődött, és akkor írta ki a konzol, hogy disconnect van. Tehát, hogy ez menthető is lett volna. Pedig spammeltem a glider, de nem jött össze. Még szerencsére, hogy ez nem HC. HC Zelda a végigjátszás, igen. Na, az nincs messze, igaz? Hát annyira nincs messze, igen. Ez a timing, csak nem szabad leesni, és lemerül a kontroller, igen. Hello. Jó, hát végül is az sincs annyira messze. Jó, most már azért átmegyünk a hídon. Szevasztok, skacok. De legalább nem támadott meg senki. Még. Ó, itt is kell segíteni a kis habernek felállítani? Ti most ilyen ellenségek vagytok? Hát akkor 56-os fegyver. Na hát ezt pont rá akartam zoomolni. 5 nem igazán érdekelte, hogy ráfújtam a ventilátorral. RIP 56-os fegyver.
megnézzük ezt a vérholdat. Normális, hogy ez a, az 50-es cucc, amit ráapplikáltam a fegyveremre, ez együttéssel eltűnt. De az az együttés az nagy volt. Aha. Akkor normális ez, ezek szerint. Mondjuk, igazából addig lehetne építeni. De ez micsoda? Hát tönkretette! Hát srácok, tönkretette! Hát most nézem, mit csinált ezzel a táblával. Édes Istenem! Írta is, hogy igazából nyíjra való. Ja, írta. Írta bizony. Jó. Ettől olyan stabil lesz, srácok, hogy csak na. Tessék. Na hát ez most akkor kész. És akkor most nem is lehet ilyenkor beszélni, mert event van. Na végre. Akkor nem azért nem látott. Végül is, nem mondhatjátok azt, hogy nem áll a tábla, mert a tábla áll. Nincs mint. Húsz rúpia. És kaja. És egy sleepover ticket. Nagyszerű. Azt hittem pont elszkippeltük a vérholdat. When the glow of the blood stain. Yeah. Ó, jó étvágyat, jó étvágyat. Tortféri, meg mindenkinek, aki most kajál, vagy tervez kajálni. Hát erre kíváncsi leszek. Meddig tudunk felmenni? Mizu? Izu. Az ott mi lehet? Amit ott a daru tart, azt meg kell, hogy nézzük mindjárt. Ott van rajta egy jelölés. Ah, és akkor ott a torony. Meg ha már ide fölmegyünk, akkor körül is nézünk egy kicsit. Elolvadtál a napon? Szerencsére nálunk most nem süt.
Oké. Okay. Legalább ezt is fel tudom írni, hogy itt is van halál. Tehát ott a villámos, ott egy kentaur, itt meg a tüzes szárkánya. Alapfokú sziklamászó vagy? Az komoly. Az komoly szemez. Ó, az olyan fagyos terep. Ó, hello. Ez itt bizony még egy shrine. Én szaunáztam hazafelé, picit esett, most jó kis párás meleg idő. Uff, én azt utálom. Ezzel egy kicsit körülnézünk. Ó, ne fázzál, gyorsan. Ja, várjál már. Hát nincs is... Ja, értem. Hoho, ott van még egy. Is kell. És ott alatta amúgy van valami. Ja igen, csiliska kajak nyilván csak. Egyelőre még nem akarok. Egy csilis a kaját. Gásás shrine. Kásás, gyakorlatilag a kásás shrine. Ja.
Well-timed cutis, vagy mi? Hát ennyit nem ér a dolog. Ott himbilimbizik a láda. Basszus, de szeretnék már játszani vele, de elterveztem, hogy előbb újra végignyomom a Breath of the Wild-ot, viszont időhiány miatt lassan haladok, a tervről pedig nem akarózik engedni. Figyelj, szerintem nem gáz, mert mondjuk, hogyha már egyszer végigjátszottad, akkor te tudod, Fumirossi, de hogy így nekem azt tetszik a ebben, hogy másban jó. Nem tudom, ez így mennyire érthető, de hogy jó, no jó Breath of the Wild, meg amúgy tök jó ez is, csak hogy nyilván másban. Tényleg lehet amúgy atacsolni is. Ha! Hát ez a shrine, ez egyáltalán nem tűnt nehéznek, és még mindig nem tűnik annak. Jó, megállítjuk. Large Zonai Charge. Ez volt a bónusz ládában. Na, hát azt mondtam, hogy nem is nehéz, azt amúgy most nehezedik. Most nehezedik.
Na várjál! Ne! Van még egy láda. Azt hitted már, hogy mi? Én azt hittem, így kell átmenni. De ezek szerint nem is így kell átmenni, Predrog. Át lettem verve. Jó, még mindig nem tudom nyilván, hogy hogy kell átmenni, de nem baj, hát kiderül. Kérdés, hogy ez itt be tud-e akadni? Nem, ahhoz... az kell a harmadik is. Nem tudom, mi ez a monstrum. De megépítjük. Egy kicsit közelebb húzom. Jó, most jó lesz, most jó lesz. Csak be kell tenni, jó. Várjál, hát lehet atacsolni is. No! No! Jó, akkor tudjátok mit csinálunk? Ellőjük és elkapjuk. Akkor előjük és lelassítjuk az időt. Nem hagyjuk itt. Nem olyan fából faragtak.
Annyit tudnátok segíteni, srácok, hogy azt elmondhatnátok, hogy a zöld ajtókat általában hogyan kell nyitni. Nem az érdekel, hogy ez az ajtó hogy nyílik, hanem hogy milyen feltétele van a zöld ajtónyitásnak, mert emlékszem, hogy találkoztam már ilyen zöld ajtóval, de nem emlékszem, hogy mi a megoldás. Hogy miket kell csinálni a zöld ajtókkal. Kézzel kell kinyitni. Kézzel. Az hogy kézzel? Mármint a Linknek ezzel az új elhalt kezében. Na. Hát ezen forgatunk. Hát, kicsit arrébb kéne rakni. Így. Na, hát ezt nem gondoltam. Kicsit túl bonyolítottam az előbb. Azt hiszem. Ó, tehát ez kulcs kellett. Ó, oké. Na hát nem tudom, kinek hogy tetszett az én megoldásom, hogy hogyan szedjük le azt a labdát, de Én örülök neki, hogy megoldódott. Az, hogy nem kintről kellett volna megoldani, az... az klasszikus ilyenter túl gondolta megint az egészet. Most nézem, hogy ez már a 27. shrine volt. Igen, ahol megtanulhatsz mindennel bonyolultan játszani. Na, oda megyünk, és akkor pif-paf, dirdur, ez a terv. Stratégiát változtatok. Mi van? Semmi? Jó. Én nem tudom mennyit sebezhet, úgyhogy gyorsan bekapunk valamit.
Oké. És akkor neki wooden stickje volt. Hat lyuk, hat lyuk, hat lyuk. Soldier's Claymore. Most ez mi? Ja? Ez is olyan? Ez is olyan. Akkor nincsen shield. Jaj. Hát lyuk, hát lyuk. Azt, ezt meg kell oldjuk, mert itt egy csimpokomon rejtőzik. Ne, hát elfelejtettem, hogy csúszik. Ja, már nem csúszik, akkor semmi. Ha, látom, látom. Kell nekünk egy ilyen. Na, ez szerintem valami ilyesmi lesz. És nem amúgy. Amúgy látom, hogy hogy kéne, csak... Ja, akkor lehet, hogy nem is így kell. Ó, most már megvan. Az segített. Az segített, hogy... Ez így van. Oda kéne bepattintani. Tehát az segített, hogy volt olyan, hogy 2-2-2, vagy 2-2, és az 1 az középen volt, és amiatt jöttem rá, hogy kell odarakni. Tök jó. És most vissza kell menjünk, szerencsére nem esik az eső. Üdvüd mindenkinek, skacok, hali-hali. Ez tök jó volt. Milyen gyorsan elállt az eső, és most esik újra.
Moblin Horn. Moblin Arm az 28-as. Lehet, hogy akkor eldobjuk az egyik fegyverünket. Hát így igen, ezt a Royal Harbordet, ezt eldobjuk. Azt hiszem a sima Arm, nem tudom, Skeleton Arm, nem tudom mi a neve, az csak 20-as. De pont rossz oldalon van. Ja. Van még itt egy. Legyen a teljesítményre kell megépíteni? Oké. Tessék. I need to reach my friend, azt mondja. Na hova kell eljutnod? Pont a másik irányba. Na jó. Nincs mit. Most annyi koroxidnél járunk, tartunk. Amennyivel kezdtünk egyébként. Kidobok kettő ilyet. Az interneten láttam ilyet, srácok. Úgyhogy... igazából nem kerestem, hanem így bedobta az arcomba az internet. Úgyhogy most ezt fogjuk megépíteni, amit láttam az interneten. Azt hiszem így van. Nem, pont hogy a másik irányba. Na.
Valahogy így van emlékeim szerint. Yeah! Ez tök jó. Majd fejlesztenünk kell, hogy jobban bírjuk ezt csinálni. És akkor még jobb lesz. Nem sokat tudtunk menni. Let's go! Jaj! Addig lehet, vinnem kéne magammal. Gyere! Gyere járgány! Na. Ajaj. Felboroltunk egy kis malfunkció. Emlékszem, hogy találtam már egyébként egy ilyen shrine-t még... Még a Breath of the Wild alatt. Milyen jó, hogy most esik. Igazából ez most pont jól is jött nekünk, mert simán be tudunk oda szállni. No, szegény járgány! Szegény járgány. Gyorsak leszünk, még visszaérünk hozzád. Nos, skacok, a 28. sejtet kétszer tudom majd fejleszteni. Stacking a path. Ez igazából olyat, amit meg lehet mászni. Közben kell keresnem a számot, hogy hol lettnek a titkos dolgok. Ha! Nagyon, nagyon trükkös. Igazából le se kellett volna dobni. Magic Rod, nagyon jó. Sneak Strike. Topaz Rod, Ruby Sword. Igazából... Ahogy kettő topáz is van.
Jó világ, kettő topáz. Ja, akkor ezt kidobjuk. Jól megbeszéltem. Mit dobunk ki? A rodokat nagyon szeretem. Szeretem ezeket a varázslós itemeket. Na, a trükk az az lesz, hogy ezt a tetejére rakjuk úgy, ugye meglátjátok. hogy így. Hát, igazából itt nekem így is jó. Felállítjuk. Hoppá. Szevasz, Reggie. És akkor lehet azt szkendálni. Így van. Bónusz láda megvan. Shrine vége. Megvan. Kész. Hát gyakorlatilag csak úgy rásoljuk a shrine-okat most. Köszi, köszi. Szerintem elmosta a járgányunkat a víz. Vagy egyáltalán elspónolt innen. Na mindegy. Ti mindig itt vagytok. Mi? Te ilyen bátor vagy? Csak biztos csak vicceltek amúgy ma azokkal a kérdésekkel, hogy milyen neve a játéknak. Mert hogy nagyon meg lennék lepődve, hogyha azt mondanátok, hogy nem is tudtátok, hogy a twitch.tv oldala, ez a platform, ez így kiírja ezeket az információkat. Se gondoltad, Tomi? Oh, jó. Igazából zavar, hogy most itt vissza kell szaladgálni, úgyhogy mindent elhozunk. Semmi gond, Control Shift D. No?
Na. Egy ilyen mennyire tartaná meg? Szerintem ez így tartós lesz. Vagy szerintetek el fog dőlni? Oké. Oké. A harébb rakta. Semmi gond, srácok. Megvan erre a megoldás. Tehát akkor ezt ide tesszük. És akkor... Ja, látom! Tehát ezen most át lehetne fűzni egy rudat. Ez most úgy van megcsinálva. Most látom. És ez egyébként... Mindegy, jó lesz ez így neki. Tessék, ez most már biztos jó. Na, haver. Ha ez nem jó... Ja, mert látom. Hát milyen ennek az alja? Hát ez még így is eldőlhet az a helyzet. Úristen, sikerült. Nincs mit. Húsz rúpia. És jobban bírjuk majd a hideget a rizsgolyóitól. Mert a vízmértéket oda tehetett olyan szögegyenes marad. Bizony. Bizony, de mi mit láttunk ott? Ja, hogy lent van egy jelölés. Aha. Jaj, bakker. Jaj. És kapnak egy kis ventilátort. Érdekes. Ne! A Ruby Sword! Hát csak semmi gond, megcsináljuk az új Ruby cuccot, csak ez most már nem Sword lesz. Nem ezt a gombot kerestem! Na mi van? Miért vett a ventilátort? Jó kérdés. Nem akart kekeckedni velünk. Ja, a víz miatt, aha.
Kéne egy jármű, vagy egy állat. Szia, gonosz ellenfél. Az igen. Én el vagyok. Ti is gondolom. Ó, ott is vannak elemik. Ó, annak ott elég fura feje van. Fúj, srácok! Itt egy ilyen undi lény. Mit szólsz egy kis bombához? Szia. Kidugta. Kidugta, letette. Hát ez nagyszerű. Szerintetek az őrútja még megvan itt? Szerintem RIP láda. Ez hatalmas RIP láda. Mert hogy egy konkrétan nem mutatja. Jó. Akkor mindegy. Ja, hát sajnos ez ripentyű. Nem baj, igazából így jobban jártunk. Ja, csúnyán leszánkózott a láda. Na ez jó lesz, hogyha összejön, akkor ez nagyon jó lesz.
Előveszük a fagyasztót. És egy rubi rodunk lett? Mármint, hogy egy rubi rodunk lett megint. Ha. Az helyzet, ez most nem kell. Istenem. Hát hogy elrejtették? Most felmegyünk a hegynek a tetejére. Hát ha onnan jobban belátjuk a dolgokat. Lassan Link már amúgy fázni is fog. Ne. Na várjál. Jó, most akkor mindegy. Greedy voltam, az a helyzet. Pedig amúgy ezt meg lehet csinálni. Oké, felén van a stamina. Na, látjátok, erről beszéltem. Hogy ezt meg tudjuk csinálni alap staminával is. Ó, és ott esik le valami az égből, tehát hogy ha abba az irányba megyünk, akkor tudunk még egyszer feljebb menni. Whiteberry. Ez itt engedni fog minket azt szkendálni? Jó. Nem biztos, hogy nem. Ez túl sok stamina. Na ez. Ez egy jó ugrás volt. Ehhez szerintem kevés lesz amúgy a stamina, de... Egy próbát mindenféle. Aha, látom, ott oldalt kellett volna meg. Na, hogyha innen lecsúszunk, akkor ott oldalt próbáljuk meg majd újra. Hele stamina már elment. Remélem van olyan kajám, ami staminát ad.
az helyzet azt így jelezné. Ja. Hűha, az elég pazarlás, de lehet, hogy elég. Oké, okay. Sikerült. Aha, az volt az. Hoppá. Fun, shield, badly damaged. Sziasztok, hello. Én csak itt ezért jöttem. Ne szívas, mert nincsen. Hűha. Hát akkor az ott kérek szépen... Öty. És az is öty. És akkor ott van egy tower. És ez a tower pedig... Ez még egy tower. Várjál, balra tő... Ja, hogy annak... Ja, jó! És ott van még egy sárkány, milyen jó! És tudunk még egyet jelölni, ha minden igaz. Tudunk. Na hát akkor ő lesz. Boss. Ő ellene ilyen nagyon menő jég ellenállást gondoltam. És tűzzel megpróbáljuk szétszedni. Oké, ott van még egy. Az is egy shrine. Azt hiszem, hogy mivel lehetne most itt utaznunk. Nem tudom az ott micsoda, de nekem több mint gyanús. Mizu is free, szevasztok sáncok. Jó, az is gyanús ott. Nem-e üres ez a világ? Nem, nem. Nekem nem üres. Üresnek tűnhet, hogyha... tehát, hogy... hogy is mondjam... Avatatlan szemeknek üresnek tűnhet, de minden apró eltérés, apró dolog, ami... mint hogyha nem oda tartozna, az...
az így dolog itt a Zeldában, és... Jézus! És minden okozhat meglepetést. Mint például ő is itt. Na gyere! Na, én... és elkezdtünk fázni. Na, én ilyet szeretnék a fegyveremre tenni, de melyik fegyveremre szeretnék ilyet tenni? Erre mondjuk. Szóval olyan, nem üres a game. Azt hittem, hogy egy elég lesz. Ó. Húj. Júhúhúhúhúhúj. Egy ütéstől megvédett minket ez a shield. Most jött a rugózó shield. Ja, akkor ez is... Na gyere, kukucs. És tudod mit kapsz? Te tüzet kapsz. Gerudo shield, metal shield. Ez amúgy jónak néz ki. De jó. Ez tök menő. Ne szívas, nem is kell meglőni, hanem elég, ha így ide jövök. Wow! Hát... És nem is kell, hogy elő legyen véve. És ez még sneak attack-nak számított? Jól gondolom? Hát... Beszarás. Beszarás, srácok. Link annyira meleg, hogy megolvasztotta a jeget. Nekem te itt nem. Nyers gurmé hús. Na szóval ott látunk még egy feladatot. Hé! Hey. Oktorok csáp. Szerintem gyorsan kell cselekednünk. Már amennyire tudok. Na hát ez legalább most könnyebben ment, srácok. Jahaha, korokszíd!
Nem tudom egyébként, hogy mennyire jól lehet haladni a játékban akkor, hogyha csak a főküldetést csinálod. Mennyire lehet úgy, tehát hogy mennyire céltalan a játék, mennyire van fogva a kezed, ezt nem tudom. No, elolvadt a jég a kezem, ez csak jég volt. Hát is hihetetlen. Tudod, kinek köpködjed? Jó. Hudson Construction Activity Report. Construction materiál van a barlangban. Ó, igen, itt ezzel följebb lehet menni. Annak szerintem semmi értelme, meg szerintem a boss-t sem tudod lenyomni kevés stamina-t, rév, egybere kell, szóval menni kell mindenfelé és felfedezni. Cool Safelinam növeli a hőellenállásunkat. Az beszarás lenne, hogyha itt ilyen lávás területtel találkoznak. Amúgy ez mennyire jó farm. Ez mennyire jó volt már. Discovery. Jó, ez több mint gyanús. Srácok, ez több mint gyanús. Az első oldalt. Igen. Megérkeztek, nagy hóvihar. Le kellett állniuk, be kellett jönniük, oké. Okay. Jó hír, hogy a barlang az meleg és biztonságos. Oké. Okay. Sokkal nagyobb a barlang, mint azt ők el tudták képzelni, úgyhogy elkezdik felfedezni a belsejét az alapján, hogy merre folyik a víz. Valami hammering dolgot hallottak, ilyen kalapácsos dolgot hallottak mélyen a bányában. Hatodik nap. A toronynak a súlya lesz a probléma, szóval elkezdtek ilyen megerősítést építeni, hogy a barlangba, hogy ne süllyedjen meg, mert hogy ugye még a torony alá is ment a barlang. Elkészült a torony. Igen. Oké. Okay. Szóval valami hammering dolgot hallottak.
Összepatincsunk valamit. Jaj, még a hal is ott maradt. Akartam amúgy mondani, hogy lehet, hogy itt a vízesések mögött van valami. Topáz. No! De azért a bombát azt megmentjük. Ez lehet itt a toronytartó? Uh-huh. Na nézzük, szerintetek ez lesz a megoldás? Nagyon kíváncsi vagyok. Bizony. Úgy néz ki, hogy a homok vihar az itt ezt teljesen betemettel. Durván. Ami nem homok, hanem hó. Szóval most meg lesz így még egy tornyunk. Tetszenek ezek a feladatok egyébként a tornyállóknál. Ilövendus Lovandus.
Letöltötték a pürépadunkról a dolgot, és feltöltik a dolgokat. Aha. Gerudo Highland. Na tessék, legalább most már ezt is tudjuk, hogy így hívják. Nézem itt közül, hogy hol lehet a shrine. Egyet jelöltünk. Aha, ott van. És akkor ez nincs is bejelölve, de be van jelölve. Akkor mi most oda a zöldre menjünk. Persze hát, ja, és akkor ott a sárkány. Ne, ugye nem, de, az bizony, de az. Még egy boss. Tehát sárkányok mellett van egy ilyen kenteúr is. Nagyszerű. Kapta Link. Na várj, ne. Nem. Mit követtem el? Ott be vannak fagyva a mobok. Kéne nekünk egy kavics. Jaj, ne! Nem, biztos, hogy nem vagyok itt. Hello? Szóval kellene nekünk egy kavics. Ott egy láda. Ó, oh, ott van. Szevasz, Smoky, fontos kérdésed? Ajaj. Vízum, oké. Na, szerintem most ki tudjuk nyitni a ládát így, hogy a csóka nem ide figyel. Hosszorod! Miért? Jó. És a láda az valójában kamu volt. Ahogy látom. Nem volt itt semmiféle láda. Az meg ott egy zebra, mert csíkos.
Egy fontos kérdés, Zelda szakértőkhöz. Vissza lehet-e portolni egy olyan shrinehoz, amiben még nem kezdtem bele? Vagy csak olyan shrinehoz lehet visszateleportálni, amit már megcsináltam. Volt egy indokolatlan hógolyó, ahogy láttam, vagy egy kődarab. És általában semmi sem indokolatlan. Tehát ő már, ha a közelembe jön... ki olvad? Lehet-e backseatálni? A kérdésemmel kapcsolatban? A kérdésemmel kapcsolatban nyugodtan válaszolhatsz. Félj a tüzemtől! Ó, basszus, elég hideg lett közben. Igen, ezzel számolhattam volna. A francba. Mindent a sejtem jelenik majd a térképen? Akkor pedig szerintem lehet oda gyors utazni. Mindjárt megnézzük. Hogy van, hogy feloldod a sejt, és bármikor visszamehetsz, nem kell megcsinálni, és gyors utazási pont lesz. Ó, na ez nagyon szuper! Utut Shum Shrine. Az Utut Shum Shrine-nal fogjuk folytatni innen, srácok. Ezt fogjuk majd megcsinálni legközelebb. Van még 8 Light of Blessingünk, amiből szintén még 2 HP-t fogok csinálni, de talán már az utáni 4-ből már a stamina csíkomat fogom növelni. Fázik a karakterünk, igen. Fázik bizony. 5 shrine-t is megcsináltunk. Tudtunk a korokszídet költeni, hogy még több hely legyen az inventorimban. Lehetett választani, hogy most én fegyvert akarok, fegyverszlotokat akarok bővíteni, pajzsszlotot, vagy esetleg i-szlotot. Úgyhogy tök jó, hogy találkoztunk azzal a csókával, aki ezt így meg tudja csinálni. Nagy shrine bújásokban voltunk, illetve mi az távöröket. Skyview táboraket fedeztünk fel. Onnan indultunk, a Lindoritól voltunk a Gerudósnál, és még amúgy lent is voltunk, hogy összeszedjük az egyik ilyen térképes jelölést, ami ez a ruci volt, a Tunic of Time. Meg természetesen egy challenge miatt megkaptuk ezt a skydive-os felsőt is. Elég menő. Az helyzet, hogy elég menő. Nagyon jól haladtunk az elmúlt kicsivel több mint 3 órába. Remélem élveztétek az eldázást. Engem nagyon kikapcsol ez a game. Jövő héten folytatjuk. Sajnos ez a játék is a diablózás miatt egy kicsit félre lett téve.